A málomi Szent József templom öröksége. Szél járt a málomi út, öletbe hanyatlik a lomb már. Az évszak ünnepi oltár, mit mondasz az itt maradóknak? Mit viszel a mennynek innen? A Mecsek festői hegyvonulatának előterében Pécs óvárosától 7 kilométerre délre található az egykori Málom község, mely 1954 óta Pécs egyik külső városrésze. Árpád-kori temploma valamikor a 13. század második felében épülhetett, első említése pedig 1290-ből ismert. A belül freskókkal gazdagon díszített épület igazi ékszerdobozként áll az ódon hangulatú sírkertben, jelenlegi formáját az 1970-es évek műemléki helyreállítása során nyerte el. A templom középkori védőszentje ismeretlen, a 18. században Szent Józsefnek dedikálták. Első építési periódusa jól elkülönül az épület későbbi, jelenleg fehérre meszert részeitől, a falak téglából épültek, padlója döngölt föld volt. A déli oldalon nyílt, félköríves bejárata ma is látható. A dongaboltozatú templomhajó déli homlokzatán különleges módon helyezték el a 3 félköríves záródású ablakot. Az apszisban további 2 ablak található, míg az épületet az ereszpárkánya alatt ívsoros téglafríz díszíti. A 14. században csupán kisebb átalakítások történtek, míg a 15. század végén a hívek számának gyarapodása miatt a templomhajó nyugati falát áttörték, és a hajót mintegy 8 méterrel meghosszabbították. A déli bejáratot befalazták, és helyette az új hajórészben nyitottak egy csúcsíves záródású, kőkeretes ajtót. A nyugati homlokzatot 2 támpillérrel erősítették meg, az északi homlokzat mentén pedig sekrestjét húztak fel. Az 1750-es években egy földrengés súlyosan megrongálta az épületet, mely a felújítás során immár barokk külsőt kapott. Az eredeti ablakokat és ajtót befalazták, az új bejárat pedig nyugatra nyílt. Megújított sekrestjéje lábazatában félköríves, faragott kő látható, mely talán a korábbi sekrestje ablakának darabja lehet. A 19. század végén elkészült a karcsú nyugati torony, és új ablakokat nyitottak a déli oldalon. Megmagasították a középkori apszist, és eklektikus vakolat díszítéssel takarták el a különböző építési periódusokat. Az épület belsejében fennmaradt freskótöredékek 4 festési periódusról árulkodnak. A templom építésekor 5 felszentelési kereszt került a falakra. A 13. század végén a szentély kupolájába került a trónon ülő Krisztus, akinek szivárvány mandorláját angyalok tartották. A szentély oldalfalát oszlopokkal elválasztott árkádíves mezőkben 8 apostol képe díszítette. Az apostol galériát alul lezáró, egyszínű sárga festés és a stilizált virágmintás sáv és függöny motívum ma is kikandikál a későbbi gótikus, szintén függönydíszes freskó alól. Szintén az Árpád-kor végén készült el az osztópárkány feletti diadalív nyugati oromzatán látható freskó, melyen pajzsos, lándzsás, sisakos katonák láthatók egy fa mellett. Az eredeti jelenet pontosan nem ismert, de Buzás Gergely művészettörténész szerint ez utalhat Szent Móriczra és a Thébai légióra. Mivel Mórnak komoly kultusza volt Pécsett a középkorban, így nem kizárt, hogy neki szentelték fel a templomot. A gótikus átépítésekor az egész épületet újra festették, ebből a korból maradt fönt a szentély függöny motívuma, a gótikus hajó északi falán található töredékes freskórészletek és a festett fali ülőfülkék. A 16. században a templom rövid időre a reformátusok kezébe került, akik minden freskót lemeszeltek, így csupán néhány felszentelési kereszt maradt meg az északi falon. Az ódon épület több mint 700 éve megszakítás nélkül szolgálja a híveket, és napjainkig teljesen megtelik emberekkel, misék alkalmával, emléket állítva a középkori Magyar Királyság gazdag örökségének.